Szereteted ne olyan legyen, mint az éhség, mely mohón válogat ehető és nem ehető között, hanem mint a fény, mely egykedvűen kiárad minden előtte lévőre. Mikor a szeretet válogatni kezd, már nem szeretett többé, hanem sóvárgásnak és undornak kettősége. És ez az érzelgés. Mindennél veszedelmesebb. Cukros váladéka bekente az emberiséget. Minden emberi indulat közt az érzelgősség a legnyomorúságosabb. Egyik irányban szeretni, csak úgy tud, hogy a másik irányban gyűlölködik. Vonzalma nyállal kell. Gyűlölete köpköd. Állandó mértéke nincs. Önmaga kavargó formálatlanságához mér mindent. Akármerre fordul, jó nem fakad belőle. A jelenkor legveszélyesebb ördögmásza. Érzelgősség úrnő és propaganda úr egybekelése. Az érzelgősség kétfejű nőstény. Egyik feje édesen mosolyog és mohón csókolva. Másik feje könnyeket ont, harap és piszkolódik. Csókolgató fejét immár majdnem mindenki összecseréli a jósággal, szeretettel, erkölcsel. Harapós fejét pedig a törvény megtorlással, igazsággal. Korunk betegsége, a lelki talajtalanság és általános összezavarodás innen ered. A kétfejű bestia mosolyából és könyvzacskóiból. Többet ártott, mint akármelyik szenvedély.